Jó reggelt! Reggel 7 óra van, itt a Szonkultó mellett, 3062 méter magasan vagyunk, és gondoltam, engedek egy kis betekintést itt a helyi nomád családok életébe. Jenebaj, a tegnap esti vendéglátóm, már fejé a tehenet, Gülzsát, a felesége pedig a jurtáikban készíti a teát. Ez egy egészen tipikus ház, ahol aludtam, úgyhogy gondoltam, hogy jó lesz, hogy megmutassam, hogy milyen is itt az élet. Itt láthatjátok, hogy karámban vannak még a bocik, meg a bárányok, és körülötte pásztorkutyák őrzik őket, meg van egy csomó lovuk is. Az a kis épület ott, az a mellékhelység, ami igazából egy lyuk a földben, ami el van kerítve, hogy ne lássanak rá az emberre, amikor végzi a dolgát. És általában 3 épület van egy-egy ilyen családnak, a 3 épület szolgál a lakhelyükül, ami 1 vagy 2 jurta, és 1 vagy 2 melléképület. Itt éppen 1 jurta van, és 2 kis melléképület. Az 1 jurta az mindig alvásra szolgál, és le van belül szőnyegezve, nagyon szépen, és főleg ágyneműk vannak benne, meg egy ágy, és szépen rendben van tartva. És ebben, ezt már több helyen láttam, hogy éppen nincs is fűtés, úgyhogy szerintem ezt csak nyáron használják. És télen, amikor hűvös van, akkor a konyhában alszanak. Bekukkantunk ide egy kicsit. Itt aludtam én éjszaka, középen. Nézzetek körbe. Ott hátul vannak az ágyneműk. Van itt egy asztal, ami majd bekerül középre. És ez most éppen szinte üresen áll, és szerintem nincs is nagyon használatban. Itt telente. Aztán vagy van egy másik jurta, amiben étkeznek és főznek az emberek, vagy pedig, ahogy most itt látjátok, 2 kis melléképület van, ebből ez a jobb oldali, ez az étkezőhelység és konyha. A bal oldali az pedig egy ilyen raktárféle, illetve ott is van kályha, ott is lehet főzni, meg ott dolgozzák fel a tejet. Good morning! Okay. Tegnap is vacsoráztunk, meg itt készül a reggeli. Itt láthatjátok a kályhát, és a háziak itt aludtak a kályha mellett, én pedig cserébe a kicsit hűvösebbért megkaptam a magányomat a másik helyen, ami nagyon kellemes volt. Ide jön majd a tej, és felforralás után van egy érdekes eszköz, aminek nem tudom, hogy mi a neve, de azzal választják el a tejet a zsírjától, és akkor abból lesz a vaj, meg a tej. Majd ennek utána nézek, hogy pontosan hogy is működik. Még elég tudatlan vagyok, bár azt már tudom, hogy kell csinálni, mert tegnap a családnál, akinél laktam, én csináltam az egész műveletet, csak nem tudom, hogy működik az eszköz. Tekerni kell, és akkor az így elválasztja ezt a 2 részt. Itt a kis biciklim, amin reggel állt a dér, és megfagyott a kulacsokban a víz. Elég hűvös volt az éjszaka, úgyhogy nagyon örülök, hogy nem kellett kint aludnom. És ez azért is volt érdekes, mert ma egy olyan nap volt, amikor tegnap, amikor szó szerint berángattak valahova. Épp itt tekertem át a nagy semmi közepén, elveszve a kicsit letérve az útról, meg elveszve. És akkor utánam vágtatott a lován Jenebaj, és mondta, hogy nem, mindenképp náluk kell aludnom, és nem menjek egy tapottat se tovább. És aztán nem hagyta, hogy nem ezt mondjak, és hazahozott, és nagyon finom vacsorát kaptam. Még amit érdekes elmondani, az az, hogy így a vacsora kapcsán, hogy nagyon, nagyon egyhangúan étkeznek a helyiek. Nagyon zsírosan és energiadúsan, főleg ebédre, néha vacsorára, de a reggeli és a vacsora az általában semmi más, csak teljes tea, amiben több a tej, mint a tea, mert tejük van rengeteg, szinte korlátlan mennyiségben, és esetleg kerül mellé az asztalra dzsem,
de általában semmi más, csak tej, tea, még ami tejtermék van, ez a kajmak nevű dolog, ami igazából egy ilyen átmenet a tejszín és a vaj között. Azt is a teába rakják, és ebbe a vajas, teljes teába kerülhet még só vagy cukor. Az idősebbek általában sóval isszák, a fiatalabbak cukorral, ahogy eddig láttam, vagy pedig néhány embernél láttam, hogy mind a kettőt tesznek bele. És ez van minden nap, minden reggeli és minden vacsora. Legalábbis, hogy az eddigi háztartásokban láttam. Ebédre pedig általában tésztával, krumplival összefűzött valamilyen hús kerül, de nagyon kevés fűszerrel, nagyon egyszerűen, mivel itt fönt nem nagyon lehet máshoz hozzájutni, csak amit nagy tételbe elálló ételt meg tudnak venni, mint a krumpli, hagyma és a tészta, és amit elő tudnak állítani, ami a tej. És eddig ez az egyik leggazdagabb család, ahol jártam. Ez is nagyon érdekes, hogy ahogy jövök földéről, minden háztartás, minden egyes jurta egyre gazdagabbnak tűnik. Ez már a második hely, ahol van napkollektor, és itt tudnak világítani este is. És itt már láttam többféle fűszert, paradicsomot, amit még sehol nem láttam Kirgizisztánban, nomád helyeken. Úgyhogy nagyon fincsi volt a vacsi, kicsit változatosabb, mint a korábbi, és most is készül valami izgalmas tésztaféle dolog, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle. És persze mindenhol nagyon kedvesek a helyiek. Hallottam hírét, hogy annyira nem, hogy a nomád népek annyira nem kedvesek, de lehet, hogy amiatt, hogy egyedül lány vagyok, velem nagyon tündériek voltak, és egy-két helyre behívtak, de a legtöbb alkalommal én mentem oda valahova, és megkérdeztem, hogy ott aludhatnék-e, mert hideg van a sátrazáshoz, és kivétel nélkül mindenhol azt mondták, hogy igen, és örültek nekem. Úgyhogy nagyon jó időket töltöttem itt. Nán kenyér készül reggelire, frissen. Nagyon sajnálom egyébként, hogy nem videóztam eleget korábbi házakban, ugyanis nagyon érdekes, hogy mennyire mások ezek a jurták és mellette a házikók. Némelyikben alig van valami, lehet látni, hogy az embereknek, akik ott élnek, nincsen semmilyen tulajdonuk. Viszont vannak olyanok, ahol gyönyörű szép rend van. Ez pont nem egy ilyen, itt elég nagy káosz van, már ezt tegnap is észrevettem. De voltam olyan helyeken, ahol gyönyörű tisztaság és rend volt, és minden a helyén volt, az a néhány dolog, ami volt. Úgyhogy itt is gondolom, ahány ház, annyi szokás. Ismerkedjetek meg a vendéglátóimmal. Janebaj. Hello. Közrat. Isteni reggeli készült. Friss, vajas nán kenyér salátával. Még sehol nem láttam friss kenyeret, sem paradicsomot itt fönt a hegyen. És stojato. Kricska. És kása, ami szerintem köles, tejben felfőzve, ez is nagyon finom. Úgyhogy így reggelizünk. Hát ilyen itt az élet. Valami egészen újat tanultam itt. Ez teljesen biztos. Mert amióta utazom, azóta láttam mondjuk egyszerű életet, meg szegénységet, de ez valami teljesen más életstílus, más szintje a dolognak. És nagyon-nagyon jó, hogy ezt is megtapasztaltam. Ehhez el kellett ide jönni, és azért pedig meg kellett küzdeni. Ez az elmúlt néhány száz kilométer volt a legnehezebb, amit valaha bicikliztem. Teljesen vállalhatatlanak az utak. Itt Kirgizisztán közepén aszfalt sehol nincs, de nem, hogy aszfalt nincs. Nagyon-nagyon nehéz a közlekedés a köves úton, ami teljesen fel van hullámosodva. Az autóknak oké, de szinte biciklizhetetlen. Úgyhogy az az érzésem, hogy legalább annyit toltam a biciklit, mint amennyit kerékpároztam. Nézzetek körbe még, mielőtt elköszönök.